A magyar ABC. A magyar ABC. The Hungarian alphabet. Let's see the 44 letters of the Hungarian alphabet. Let's see the names of the characters. A magyar ABC 44 betűje. A magyar ABC 44 betűje. A, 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 B, B, C, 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 D, D, Z, Z, G, G, E, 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 F, F, G, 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 H, H, I, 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 J, J, K, K, L, L, A, A, M, M, N, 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 O, O, U, O, Ö, Ö, Ü, Ö, P, P, Q, Q, R, R, S, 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 T, T, Q, Q, U, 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 Ü, U, Ü, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z, G. J. And let's see now the sounds of Hungarian with IPA signs. O, A, O, A, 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 B, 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 T, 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 Ch, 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 D, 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 Z, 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 J, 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 E. E, It sounds sometimes as A, E, A, E, or it sounds sometimes as E, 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 G, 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 J, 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 H, I, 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 J, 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 K, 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 L, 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 J, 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 M, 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 N, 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 Ñ, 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 O, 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 U, O, U, O, Ö, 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 Ü, Ö, Ü, Ö, P, R, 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 Ş, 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 S, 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 T, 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 Ç, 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 U, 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 Ü, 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 V, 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 Z, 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 J, J, J. J. And let's see now the Hungarian spelling. O mint alma. A, mint alma. A mint ág. A, mint ág.
B, mint Bob. B, mint Bob. C, mint cica. C, mint cica. C, mint csiga. C, mint csiga. D, mint dió. D, mint dió. Z, mint edző. Z, mint edző. G, mint dzsungel. G, mint dzsungel. E, mint elefánt. E, mint elefánt. E, mint éjszaka. E, mint éjszaka. F, mint fésű. F, mint fésű. G, mint gomb. G, mint gomb. G, mint gyufa. G, mint gyufa. H, mint hal. H, mint hal. I, mint ibolya. I, mint ibolya. I, mint íj. I, mint íj. J, mint jég. J, mint jég. K, mint kávé. K, mint kávé. L, mint ló. L, mint ló. Ej, mint lyuk. L, mint lyuk. M, mint medve. M, mint medve. N, mint nadrág. N, mint nadrág. Eny, mint nyúl. Eny, mint nyúl. O, mint oroszlán. O, mint oroszlán. U, mint óra. O, mint óra. Ö, mint öv. Ö, mint öv. Ő, mint őz. Ő, mint őz. P, mint paprika. P, mint paprika. R, mint róka. R, mint róka. S, mint sajt. S, mint sajt. S, mint szappam. S, mint szappan. T, mint toll. T, mint toll. Q, mint tyúk. Q, mint tyúk. U, mint ujj. U, mint ujj. U, mint újság. U, mint újság. Ü, mint üveg. Ü, mint üveg. Ü, mint űrhajós. Ü, mint űrhajós. V, mint víz. V, mint víz. Z, mint zokni. Z, mint zokni. Z, mint zsiráf. Z, mint zsiráf. And now let's see again the 44 letters of the Hungarian alphabet. A magyar ABC 44 betűje. A, A, B, C, C, D, Z, G, E, E, F, G, J, H, I, J, K, L, M, N, O, O, Ö, Ö, P, Q, R, S, T, J, U, Ü, V, W, X, Y, Z, Z.
Thank you for your attention. Bye. Sziasztok! Goodbye!